Ha bogarak játszani, találkozni Lazzal, az aranyos katicával. Ugrás az ugráló szöcske. És Butterson a csokornyakkendő bogarat. Valaki mindig bajba kerül. Szerencsére a budgyos barátok mindig a napra spórolnak. Tudod, hogy lemaradsz, gyere csatlakozz hozzájuk. Wagner Play a mentő szeptember az emegyen. Panoráma nyáron is. A külpolitikai magazinműsor a nyári műsorrendben vasárnap délutánonként jelentkezik. Ne felejtjék, Panoráma hétről hétre, világpolitika percről percre. Nézzenek minket vasárnap is. Hiánya van az időjárás.